A minap a Prime Home-ban jártam, ennek 2 oka is volt, az egyik, hogy szerettem volna ősziesíteni a dekorációt, a másik pedig, hogy nagyon kíváncsi voltam, hogy milyen új kanapék érkeztek. Egy kis szakmai ártalom, takarítás után már ugrottam is rá az első fotelre, ami eszméletlen kényelmes volt. Láthatjátok majd a közelebbi videókon, hogy itt nem csak praktikus bútorokat találtok, hanem gyönyörűen kidolgozott, állati szép bőrből, vagy akár más textíliából készült termékeket is. Ezt a lámpát például érintésre kapcsoltam be, és egy pici kis igazítás után már csodálatos fényt is ad az olvasónak. Itt egy őszi csokor, és igazából egész nap el tudnék itt heherészni, annyira kényelmesek ezek a bútorok. És a kedvenc lámpám, imádom ezeket a fújt lámpákat, egyszerűen nem tudom megunni. Itt egy aloe vera, egy állati stílusos kis komódon, és a pálmán a gyönyörű íróasztal mellett. Ez a türkisz fotel, imádom a színeket, szerintem ezt már tudjátok, és milyen jó passzol ezzel a kaspóval. És a cseresznyevirág, ezen mindig egy picit igazítok, amikor erre járok, nézzétek a varrásokat, erről beszéltem a videó elején. És egy kis lakberendezői egyeztetés után már hamarosan indulok is tovább. Látogassatok el a Prime Home-ba, gyönyörű bútorok érkeztek, és esetleg a virágaimat is látjátok élőben. Sziasztok!